Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája a narcisztikusok és a Dunning-Kruger hatás. A Dunning-Kruger hatás az egy kognitív torzítás, amely szerint az alacsony képességű emberek azok hajlamosak túlbecsülni a saját képességeiket, míg a magas képességű emberek azok pedig megfigyelhető, hogy gyakran alábecsülik a saját képességeiket. Ezt a jelenséget David Dunning és Justin Kruger szociálpszichológusok azonosították és írták le 1999-ben. Nézzük meg ennek a főbb pontjait. Tudáshiány és önbizalom, tehát azok az emberek, akik keveset tudnak egy adott területről, hajlamosak túlbecsülni a saját tudásukat és a képességeiket, mivel nem rendelkeznek elegendő ismerettel ahhoz, hogy felismerjék a saját tudatlanságukat. Ezzel szemben a magas szintű szakértelemmel rendelkező személyek pedig gyakran kételkednek a saját képességeikben, mert tisztában vannak az adott területnek a bonyolultságával, a komplexitásával és a saját ismereteik korlátaival. A Dunning-Kruger hatás egyik alapvető következménye, hogy az emberek önértékelése és a valós teljesítménye közötti kapcsolat az torz. Tehát az alacsony képességű személyek azok nem ismerik fel a saját hibáikat, míg a kompetensebb személyek azok sokkal jobban látják a saját korlátaikat. Nézzük át gyorsan a narcisztikus személyiségzavar főbb jellemzőit. A narcisztikus személyiségzavar az egy olyan mentális rendellenesség, amelyben az adott személynek egy túlkompenzált énképe van, valamint hajlamos másokat manipulálni, kihasználni a saját céljai érdekében. Narcisztikus személyiségzavar főbb jellemzői közé tartozik a grandiózus énkép, empátia hiánya, különleges bánásmód igénye, arrogancia, kritikára való érzékenység, kontrollmánia, manipulációk, mindentudóak, mindenhatóak. Pedig megnézzük a narcisztikusok és a Dunning-Kruger hatás összefüggéseit. Túlzott önértékelés és grandiózus énkép, mint tudjuk, a narcisztikusok azok túlbecsülik a saját képességeiket, a saját tudásukat, hasonlóan ahhoz, mint amit a Dunning-Kruger hatás ír le. Ez a túlzott önértékelés náluk abból ered, hogy egy túlkompenzált énképpel rendelkeznek, amely szerintük igazolja, hogy ők nagyon kivételesek, és egyfajta különleges bánásmódot érdemelnek. Tehát ez a hamis én, ez lehetővé teszi számukra, hogy figyelmen kívül hagyják a saját korlátaikat, hiányosságaikat. Így megfigyelhető a narcisztikusoknál, hogy gyakran olyan feladatokra is vállalkoznak, amelyek meghaladják a valódi képességeiket, és hát ez elég gyakran ilyenkor kudarcokhoz vezet. A hamis énjük miatt nem fogadják el, ha mások nem látják őket ugyanolyan különlegesnek, ugyanolyan fantasztikusnak, mindentudónak, mint ahogyan ők látják saját magukat. Empátia hiánya és önkritika hiánya, az érzelmi empátia hiánya, az megakadályozza őket abban, hogy átérezzék mások érzéseit, perspektíváit, ez pedig tovább erősíti önmaguk túlértékelését. Az önkritika hiánya miatt nem képesek a narcisztikusok reálisan értékelni a saját teljesítményüket, és nem is igazán tanulnak a saját hibáikból, ez pedig a Dunning-Kruger hatás egyik kulcseleme, mivel ezek a személyek nincsenek tisztában a saját tudatlanságukkal és korlátaikkal. Az önkritika hiánya náluk még azt is jelenti, hogy nem keresnek visszajelzést vagy tanulási lehetőségeket, amelyeknek a segítségével fejlődhetnének, hiszen a hamis énjük az mindent tudó, így nekik gondolják ezt magukról, hogy nincs hova fejlődniük semmilyen területen. Ha már nincs hova fejlődniük, akkor itt a 3-as pontunk, ez a felületes tudás és a mélyebb megértés hiánya megfigyelhető a narcisztikusoknál, hogy hát gyakran csak felületes információkkal rendelkeznek egy adott területen, de ezen felületes információk alapján már azt hiszik, hogy ők teljes körű ismeretekkel bírnak, ez viszont megakadályozza őket abban, hogy egy mélyebb tudást szerezzenek és fejlődjenek, mivel már eleve úgy érzik,
ezzel a felületes tudásukkal is a birtokukban, hogy ők már mindent tudnak. Ez a felületes tudás, ez viszont az is megfigyelhető, hogy gyakran elég ahhoz, hogy másokat meggyőzzenek a saját kompetenciájukról, de nem elegendő a valódi szakértelem eléréséhez. A mélyebb megértés hiánya miatt egyszerűen nem tudják felismerni, hogy milyen területeken van szükségük további tanulásra, fejlődésre, ennek következtében gyakran stagnálnak, és nem képesek valódi előrelépést tenni a tudásukban, a képességeikben. Mint már elmondtam, a stagnálás, ez egy nagyon megfigyelhető jellemző a narcisztikusoknál. A 4-es pedig a kritikára való érzékenység, és tulajdonképpen mindenféle visszajelzés elutasítása. Tehát a narcisztikusok, mint tudjuk, rendkívül érzékenyek a kritikára, és hajlamosak elutasítani a visszajelzéseket. Olyan visszajelzésekre gondolok itt, amik nem egyeznek meg az ő véleményükkel, látásmódjukkal, gondolkodásmódjukkal. Ez viszont megnehezíti számukra, hogy tanuljanak a hibáikból, és fejlődjenek, mivel nem képesek elfogadni, hogy nem tökéletesek. A kritikára való érzékenység miatt ilyenkor kétféle opció, ami van náluk, tehát vagy támadóan reagálnak, vagy pedig teljesen elutasítják ezeket a visszajelzéseket, tehát kihátrálnak. Ez a fajta magatartás viszont megakadályozza őket abban, hogy objektívan értékeljék a saját teljesítményüket, és javítsák a képességeiket. Néztem itt még néhány példát és kutatási eredményt a videó végére. Tehát kutatások kimutatták azt, hogy a narcisztikus személyek hajlamosak túlbecsülni a saját intelligenciájukat és kompetenciájukat, tehát ezek az eredmények, ezek összhangban vannak a Dunning-Kruger hatással, amely szerint az alacsony képességű személyek azok túlértékelik a saját képességeiket. Gyakorlati tapasztalatok, a munkahelyeken és oktatási környezetben mi is gyakran találkozhatunk olyan személyekkel, akik túlértékelik a saját teljesítményüket, képességeiket, és ellenállnak a fejlődéshez szükséges visszajelzéseknek. Tehát ezek a személyek gyakran narcisztikus vonásokkal rendelkeznek, amik már nem az egészséges, normális narcizmushoz tartoznak. Ennyit a Dunning-Kruger hatásról és a narcisztikusokról. Ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig már nagyon sok videó van feltöltve, több mint 300, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét, én köszönöm a figyelmet.